Na, hát szervusztok, sziasztok, itt vagyunk egy rendhagyó délutáni streammel. Hétköznapi délutáni rendhagyó stream. Jaj, de be vagyunk lassulva, igen, így most megyünk. Na, az a helyzet, hogy itt az orrgyilkos klánban ügyködünk. Egy valakgyilkosságot hajtottunk végre. És a császár megölésére készülünk, de ennek előkészületei zajlanak. Csak volt egy kisebb nézeteltérés itt attól, hogy az éjanya az most kinek és mint szól, és ettől a kis bolond az kicsit megbolondult. Ezért végeztünk is vele. Na, természetes, hogy az éjanya persze hozzánk szólt. Nagyon jól néz ki. Mutatjuk, ilyen csodálatos éjanyánk van, úgy, itt van, kész. Ezt be is zárjuk, mert nem kell ezt nézegetni. Igen, ő valójában egy hulla. Na szóval, tőled kell valamit kapnom. Egy küldetést. Now let's get down to business. Na mondjad. I told you about the gourmet, I hope. Valakit meg kell ölnöm, és felnesze. First, you'll need to learn who he is, assuming of course that the gourmet actually is a he. Biztos nem fog föltűnni neki, főleg, hogyha emberi kinézet van, ugye egyik vagyok. You know, maybe I was wrong about you after all. Anyone who's smart enough to shut up and listen can't be all bad. Mondom, ez a TikTok, itt mindig csendben maradunk. Investigations. I came upon this. It's a copy of the gourmet's cookbook. But not just any copy. It's signed, you see. Seems to be a message from the gourmet to one Anton Varan. I've tracked Varan to the keep in Markarth. It would seem he's the cook. I believe so. Therefore, you are to obtain that information from Varan. Who the gourmet really is and where he can be found. Oh, and when you're done with Varan, kill him. Loose ends and all that. Next, you'll have to... Nem hagyunk hátra nyomokat, úgy látom. Are you still paying attention? As I was saying, you'll need to kill the gourmet, of course. But what's more, you need to get his writ of passage, so you can take his place. Oh, and if you can, hide his body. The longer it takes for anyone else to determine his real identity, the better. Now off with you. Nobody knows. Biztos, hogy egyébként egy ilyen típusú Well, nobody except Gaius Morrow. rendszerre van ez a Skyrim felkészítve. I do know the gourmet was classically trained in traditional Breton cuisine in High Rock, so that's where he must have met Anton Varan. In any event, our anonymous chef shares a passion for food with all of Tamriel, and that anonymity will prove the Emperor's undoing. Uncommon taste. It was published a few years ago. It became a sensation throughout the Empire, almost overnight. The recipes were hailed as both practical and decadent. I've made a few of the gourmet's dishes myself, actually. His roast mutton with regard berry sauce is to die for. But his chocolate pate gives me the runs. Yes. Gaius Morrow, on orders from his father, arranged for the gourmet to come to Skyrim months ago to serve as the Emperor's personal chef. But the Emperor cancelled his journey at the last minute. Morrow was smart. Kept the gourmet around in case things changed. And so, the gourmet has remained in seclusion, somewhere in Skyrim, on indefinite hold. Probably feels like a prisoner. But you'll fix that. Jól van. Tehát... Várjál, megkaptuk ezt a könyvet, azért belenézünk.
Már ha megtaláljuk a rengeteg könyvünk között. Ívet is volt. Hát ez így most nem meg. Szokatlan íz. Mondtam, hogy megvan. Az ényet. Itt. Oha. Akkor keressük meg azt az erődöt. Menjünk, vagy ezt a helyet. Egyik elit őre. Ja, kezdik bevenni akkor. Úgy látom, kezdik bevenni a csapdát, ugye, amit állítottunk. Pletykák terjengenek. Kutya, majdnem ráléptünk. Don't mind the dogs. They get anxious when they haven't had dinner. Yes, yes, for the 100th time. I am a Breton. I was born in High Rock. Then I came here. I am not a Richman. Ezeket pont itt kell. You should talk to Anton if you need anything. He's the master chef. Akkor menjél minden, jó? It's been a hard day cleaning. Good honest work, I'd say. Who are you? What do you want? Ezt meg azt. The gourmet? Never. Azaz. I don't know what led you here, but nothing will betray my trust. I'll take the secret of the gourmet's identity to my grave. The Dark Brotherhood? Now, wait a minute. Let's not get hasty. I mean, surely my friend wouldn't want me to endanger my own life, right? Soha, dehogy is. Look, his name is Balagog Gronolob. He's an orc. The gourmet's an orc. He's staying at the Nightgate Inn. That's all I know. Hoppá, egy Now you'll let me ork. go, right? So, we're done? Szegénykém. Az egy picit sajnáljuk. De hát ilyen ez a szakma. Azért kerüljük el őket. Ilyen ez a szakma, hát most mit csináljunk?
adjuk ki magunkat orknak. És hol van? Kapu fogadónál. Ez jó messze van onnan. Na mindegy, átugrunk oda. Szépek a szemeid, Sanyi. Mi ott az? Ott van. Hoppa. Ó, másik sárkányban maradtunk. Ez most nem tudom, hogy mennyire lesz jó. Figyelj. Egyik sárkány a másikkal. Nem jó. Nem jó, ha... Igen, ez azért küldözget rám. Fagylaltott. Most mi az Istenért? Istenem, amikor ennyire tele vagyunk. Legalább tudjunk mozogni. Igen. Na engem nézzél, te. Mit csinál? Lányzom, miért nem akarja piszkálni? Csak egy kérdés, de tényleg. Arrébb. Pedig jól el vagyunk itt ezen szikla mögött. Itt. Gyorsan hangosunk. Gyorsan megiszunk pár. Igen.
nem mozdulok ettől a helytől, mert hát itt nagyon jól védhető, úgy látom. Majd nem annyira. Még felénél volt. Ezt most legyőztük? Akkor megcsaptuk végül, és legalább a kard is szintet lépett. Legközelebb picit jobban bevethetnéd magad. Az a baj, hogy... Szóval az a baj, hogy nem tudom miért, de tele van a tárunk, tehát valamiket le kellene pakolni, illetve van egy sejtésem. Na mindegy, majd intézzük, most foglalkozzunk a küldetéseinkkel. Bemegyünk a pincébe. A titkos hely, és itt is van. Whatever it is, I'm sure I can't be of help. I'm just here on holiday. Szabadságon vagy? Hát persze. Persze, hogy szabadságon vagy. Pont itt a pinyóban, mi? Whatever it is, I'm sure I can't be of help. I'm just here. Yes, well, perhaps someone else in the village can assist you. Please, you're starting to frighten me. Oh. Please, just let me be. Bocs. Igen. És hova kellene elvonszolnom?
szeretem, hogy na húzzuk, aztán meglátjuk, hogy itt úgy érzi, hogy el van rejtve. Hát nagyon elrejtettük. Várja, mert valami hülyeséget meg felvettünk. Amire nincs szükség szerintem. Például erre sincsen. Ezektől az öntettségektől lehet, hogy meg kellene szabadulnunk. Na, ez a hátsó kapunk ki, mi is mentünk akkor. Oké, hát jelentkezzünk. Ez viszonylag gyorsan megvolt akkor ez a küldetés. Ez van itt, most, hogy mindenhol már voltunk, csak ide-ugrálunk a térképen, csak a küldetésekre fókuszálunk. Így talán egyébként most egy picit meg fogjuk tudni pörgetni a játék végét. Bár megmondom őszintén, igen, ezek a küldetések, amik ide kapcsolódnak, ezek nem ilyen 6 emelet mély barlangok és városok felfedezésével szól, csak menj oda, öld meg, azt gyere el. Hallod, persze, hogy So I gathered. It seems a certain orc has disappeared, which means you not only killed the gourmet, but disposed of the body as well. You've got the writ of passage too, I see. Splendid. Nagyszerű. Yeah. Ah, and word has come in from Markarth that the keep's cook has met an untimely demise. You performed your duties to the letter. I was wrong about you. I see that now. Maybe we all were. Here's your payment, and a little something else as well, from me. Consider it my way of apologizing for being so damn curmudgeonly. It's called the Night Weaver's Band. I wore this for years. I want you to have it now. It'll give your magic and sneakiness some much-needed oomph. Now you'd better get a move on and see Astrid. It's time. Time for the final stage of this grand and glorious operation. Akkor essünk neki. Ennek a glorious operation. Don't let my appearance throw you off. I'm older than you. A lot older. Getting bitten by a vampire when you're 10 will do that to a girl. Az ilyenek a veszélyesek. 10 éves vámpírok.
Annak idején, ugye, aki olvast az interjú a vámpírral, vagy látta a filmet, az már csak tudja. Titus Mead II is as good as dead. Akkor már jelentkezünk is. So it's done. You've killed the gourmet. And now, Titus Mead II is as good as dead. Oh, yes. And I've decided you will have the honor. Look at you. So calm, so confident. I do believe you were born for this Annyi mindent megcsináltam már, miért pont ezt ne tudnám. Go now to Castle Dower in Solitude. Present the gourmet's writ of passage to the officer in charge, Commander Marrow. I'm sure you remember him. You'll gain unrestricted access to the kitchens, and then the Emperor. You're posing as a chef, so you'll be able to poison his meal rather easily. Melyike? Here, take this. It's called Jarren root. All it takes is one taste, and the effects are quite immediate. The Emperor will be serving Sithis before he even knows he's dead. Once Mead has been killed, escape through the upper door and across the bridge. I've arranged for it to be unguarded once the alarm is sounded. Now go, my friend. Go and fulfill your destiny as listener. It's a rare plant, found only on the island of Stros Mackay. It can be served like any vegetable, cut up, put in a salad, perhaps boiled in a stew. One taste will lead to near instant death, so don't even think about it. It took all the favors, bribes, and blackmails I could muster, but I've secured your exit out of the keep. Just follow my instructions, and the Dark Brotherhood will be back on top. All thanks to you, listener. Until next time. Na jó van. Akkor... This must be that beautiful. Fejezzük be. Jöjjön el a végzet. Ajj. You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? That's okay. Jó, ezt most... Többe kerül, ne viccelj. Smart man. Now come along with us. We'll take any stolen goods and you'll be free to go. After you pay the fine, of course. Ja, vidd el lopott. This city is crawling with Imperial Legion, and you know what? I'm still nervous. Lazy and useless, a lot of them. They can't even keep the Stormcloaks in line. No way I trust them with the... Elvették a lopott cuccaimat, hát Istenem. You worry too. Legalább könnyebb lettem. The Emperor's never been safer. You think assassination attempts are planned overnight? Stop right there. The tower is off limits until further notice. What's this now? Order of His Eminence, possessor of these papers, the Gourmet. By Azra. The Gourmet. I'm sorry. I didn't realize. We had no idea who to expect. You understand. Hát mi már csak ilyenek vagyunk, hát mit gondoltok? But please, don't let me keep you. Proceed to the kitchen straight away. Gianna, the castle chef, has been eagerly awaiting your arrival. Fiat, hogy van? Ez gonosz kezdés volt. Tényleg nagyon gonosz volt. Ez most tényleg genyó volt, én kérek elnézést. On another delivery. I told you people our stocks are fine. Now put whatever you have over there, then get out. The Gourmet? Oh, finally.
When I heard the gourmet was being brought in to cook for the Emperor, I could hardly believe it. It's Elég just... koszos edényekből főztök egyébként. You're an Argonian? Where did you learn to cook like that? Surely not in Miért Black egy ork Marsh. az Why jobban? even the... Oh, actually, you're not. Wearing a chef's hat, I mean. There's one right over there on the shelf. You can't very well cook without it. We'll begin as soon as you're wearing the hat. Check the shelf over there. Wouldn't want the Emperor mistaking you for someone else now, would we? Ez most komoly, hogy egy séfkalapot föl kell vegyek. Oh, just look at you. Absolutely brilliant. Now you're just as I imagined. Oh, yes, but of course, the Emperor has requested your signature dish, the potage le magnifique. Hát hiba volt, figyelj. But the cookbook only says so much, and everyone makes the potage differently. I would be honored if we could make it the gourmet special way. The base broth is already boiled. We can get started right now. So, which ingredient should I add next? Nem olvastam el. Tudni kéne a receptes könyvben, mi? Ooh, how decadent. I never would have guessed it. What next? Vampire dust? Seriously? Yes, I guess I can see how that would add a more earthy texture. And oddly enough, we do have some on hand. All right, what next then? Really? Oh, I use nin root as a special seasoning all the time as well. What a wonderful idea. Okay, now what? A septum? As in a gold coin? Really? Ah, I see now. That would give the potage le magnifique a slightly metallic but delicious aftertaste. Simply brilliant. Hiába. I have to say, the stew seems done. Add anything else and we may dilute the distinct flavors. So, is that it? Oh, what is this? Some kind of herb? Are you sure? The potage tastes perfect as it is. Any other ingredient might... I'm sorry. Of course, it's your most famous recipe after all. All right then, your secret ingredient's been added. And if I may say so, it has been an honor getting a chance to prepare a meal with, well, the best chef in the entire empire. Ezt a I'll carry genyomódot the beleraktuk. stew pot and lead the way up to the dining room. I'm sure the Emperor and his guests are dying to meet you. Na figyelj, ott Béla. Béla és... Na, hogy nézzünk ki? Na mennyi? Menjél már, ne nézegesse hátrafelé. Másik irányba, aha. But aren't you even the least bit nervous after everything that's happened? You mean the way my cousin's apparent murder? An unfortunate misunderstanding. Cold need, hot tempers. These things happen. Quite. Yet that recent business with the young officer. Here we are. Gods, I'm nervous. We'll go in just a moment. Please,
I'll serve. You stand there and be amazing. Unfortunate turn of events, that. But an isolated incident. And I have been assured that the fault was with the man's son alone. Truth is, we are in no danger whatsoever. Killing an emperor can be useful, but befriending one... Gourmet! This is such an honor. Yes, I'm sure. Aha! Here we are, honored guests. I present to you the gourmet. Az a vén ember ott, az The potage császár. magnifique. So delicious. My friends, as emperor, I of course reserve the right of first taste. Na kóstolja. Oh, how marvelous. Just delicious. It is everything I had hoped it would be. I think something's wrong. Ez lefordul. Megvolt. The gourmet and the chef have poisoned the emperor. Get them! Okés. Ez szerintetek? Szerintem nem így gondolták. Ezt szerintem nem így gondolták. Yes, an unfortunate turn of events, that. But an isolated incident. And I have been assured that the fault was with the man's son alone. Truth is, we are in no danger. Gourmet! This is such an honor. Emperor can be useful, but befriending one. Now Most that's végighallgatjuk újra a közértéket. Hát már hogy kiestünk. Aha! Here we are, honored guests. I present to you the gourmet. Ah, the potage le magnifique. Nemes férfi, nemes férfi. My friends, as emperor, I of course reserve the right of first taste. Nincs rá semmi. Oh, how marvelous. Jó étvágyat. Delicious. It is everything I had hoped it would be. I think something's wrong. Most meghalt. By the gods, the gourmet and the chef have poisoned the emperor. Get them! Na, most? Aha. Arról volt szó, hogy... Hoppá. That man was, by far, the most insufferable decoy the Emperor has ever employed. I'm glad he's dead. But I'm even happier that you killed him. Hoppá. You, an assassin for the Dark Brotherhood, just made an attempt on the Emperor's life. Would have succeeded had it been the real man. Surprised? So was I when a member of your family came to me with a plan. We worked out a deal, you see, an exchange. Családodat. I get you, and the Dark Brotherhood gets to continue its existence. But you know Hoppá. what? I've changed my mind. How about this? I kill you and butcher each and every one of your miserable little friends. Your sanctuary is being put to the sword right now. That's what I think of this deal. You killed my son, all of you, and now you'll pay the price. Kill him. Make sure there's nothing left to bury. Put up a real fight! Valaki elárult közül. Valaki elárult. Ez szívás. You have committed crimes against Skyrim and your people. What say you in your defense? All right, but you just watch yourself. Next time, I might not be so Tök jó fönt elintéztem itt meg. By order of the Yard, stop right there.
Ezt is meggyőzünk. Next time. Egyesével Where'd you come from? Most miért kezdett el harcolni? Ezt értitek? Na jó, én ezt még egyszer. Hát valamit megint meghűlt. Picit. Jó, igen, taps, taps. That man was, by far, the most insufferable decoy the Emperor has ever employed. I'm glad he's dead, but I'm even happier that you killed him. You, assassin for the Dark Brotherhood, just made an attempt on the Emperor's life. Would have succeeded had it been the real man. Surprised? So was I when a member of your family had a plan. We worked out a deal and exchange. I get you, and the Dark Brotherhood gets to continue its existence. But you know what? I've changed my mind. How about this? I kill you and butcher each and every one of your miserable little friends. Your sanctuary is being put to the sword right now. That's what I think of this deal. You killed my son. All of you. And now you'll pay the price. Kill him. Make sure there's nothing left to bury. Jó. Nem megyünk le. Azt mondja, térjek vissza. Mint őrök kergetnek. Sheath your weapons. By order of the Yard. Stop right there. All right, but you just watch yourself. Next time, I might not be so lenient. Jó, ezt az őrt ezt meg. You have committed crimes against Skyrim and her people. De arról What say you in your defense? Most győztelek meg. Smart man. Now. Jó. 1500-ba került azért. Na, szóval, hogy... Szóval, hogy érdekesen működik ez a rendszer, ugye? Szerintem is. Nem mutatja a szentélyt, figyelj. Nem tudom kiválasztani. Nem baj. Hol vagytok? Itt van lent, itt van lent, itt van lent, itt van lent. Na beszélj!
össze, úgy látom. Lángol az egész. Tényleg ért ide fölgyújtani. Azon a furcsa lett volna, hogy császárral tudok végezni. Aha. Jó, igen. A farkas embert azt tudjuk, hogy melyik. Az a csajnak pasia. Ó. Bevégetted. Jól van. Kis farkas, pedig megnyúzhatnánk. Mit találtál te? Már nem vagytok ellenfelek, nem vicceljetek. Oh. Sötét elf is meghalt. Igen, hol vagytok? So you are alive. I was starting to wonder. Considering most of us are now dead. Igen, valaki felültetett, de rendesen. And before you ask, no, I don't think it was you. Well, maybe I did. Saving my sorry hide just now sort of erased any doubts. So, thanks. You've got that right. Only a matter of time before we're Na jó, te menjél. Come on. Yeah. Listener, I am your only salvation. Come, embrace me. Oké. Ez azt mondja, hogy menjek el hozzá. Nincs kifejezető út. Gyerekek. Csaj meg hova tűnt egyébként? Na jó. Nézzük, mit akar. Ez így megint ugye. Mikor mentünk. És minden felrobott körülöttünk. A csávó ezek szerint meghalt. Vagy... nem tudom. I'm going. Jó, a vámpír kislány megúszta. As I can, you stupid she-devil. I don't see you helping. I'm not exactly built for manual labor. Now come on, you've almost got it. One more pull. There. Can you get it open? I think so. Just hold on a moment. You must speak with Astrid. Here in the Dark Brotherhood Sanctuary. Whoa, whoa, whoa. Slow down. Jó, csávó megúszta akkor. Meg a csaj. Maybe you should just sit down for a bit. She's here? By Sithis, I thought we'd lost her. Let's go. Most már kíváncsi, hogy csak kiderül, ki ültetett föl minket. Ja, hogy ott tört át valószínűleg a robbanástól, és jutottunk. Innen húzott ki. A sejtésem szerint. Keressük már meg.
Ez a szoba lángolt. Hoppá. Ez egy titkos átjáró lesz. Össze van égve. Össze van égve. You're alive. Thanks to this. És pucér. Please. There is much I have to say. And not much time. Ez nagyon porú jár. Sorry. So very sorry. The penitus oculatus. Marrow. He said that by giving you to Jó, them, tehát saját he would magadat, leave the Dark Brotherhood alone. saját magadat árultad el. Forever. Oh, my goodness. Gyönyörűen. I was such a fool. All of this. It's all my fault. You are the best of us. And I nearly killed you. As I've killed everyone else. Don't you see? It was me. I set you up. Wanted you dead. I betrayed you. The Night Mother. Everything I hold dear. And now Ó, Mara Istenem, has ezt a nagy betrayed me. okost. I just wanted things to stay the way they were. Before Cicero. Before the Night Mother. Before you. Hiba volt megölni Cicerót is. Save us. Mi? I was wrong. But you're alive. So there's still a chance. A chance to start over. Rebuild. That's why I Nem did. hittél. Nem hittél a dolgokba. Értem. És magadnak akartad igazából a hatalmat. I am the Black Sacrament. I'm saying you were right. The Night Mother was right. The old ways. They guided the Dark Brotherhood for centuries. I was a fool to oppose them. And to prove my sincerity, I have prayed for a contract. You lead this family now. I give you the blade of woe, so that you can see it through. You must kill me. Do it, listener. Kill me. Please, listen. Thank you. Akkor saját pengével. Nem arra. Menjünk erre vissza. Astrid is dead. It is as it should be. May she find redemption in the void. But while you live, the Dark Brotherhood lives. We must fulfill our contract. Emperor Titus Mede II. Akkor a valódi császárral végezni kell. Speak with Armand Mortier at the Bannered Mare in Whiterun. He will know the true Emperor's location. Úgyis haza akartunk menni. But first, inform Nazir of your plans. For you are the listener and must bind this family together. Na gyere, gyere, gyere. By Sithis, what a mess. I guess this is the end. What? Well, Na mindjárt mondjuk, mit mondod. Armand Mortier?
But that would mean... You mean there's still a chance? But how? Our plan has gone to ruin. Everyone is dead. The family. All right then. Go. Go, my listener. Find out what that slimy bastard Motier has to say. Then send the Emperor to Sithis. Ah, but when you're done, there's no use returning here, is there? I was thinking, the Dawnstar Sanctuary. Yeah, a másik hely. Make a proper home there. Listen, when you're finished with this Emperor business, meet Babette and me there. I'll find some way to move the Night Mother. Don't worry. Now go. And come back with a barrel full of gold, huh? Babette, my girl? Természetesen visszavesszük a csalogány pengét, hát ez az jó. Egy pindurit. Égyni. És akkor át is ugrunk ide Fehérvágtára, és tartunk egy rövid technikai szünetet.
Na, a rövid technikai szünet után jövünk, hazamegyünk. Egyrészt, figyelj! Neked itt, ha már így ezt nem adjuk el. Ez még nincs rajtunk. Ja, séfsakkát. Eladjuk, az nem kell neked. Össze le kellett vennünk. Tudom, igen, emlékszem. Figyelj, inkább a fegyverek között nézzünk körül. Ez csak útban van. Egy darab van belőle. Azért érzitek, hogy milyen nagy a különbség. Na, akkor ezt eladjuk neki. Mivel bárkinek bármit eladhatok, nyugodtan eladtuk neki. Így rég jártunk otthon. Papa, you're home. Wanna play a game? Bocska, de nem érek rá ilyen úri huncutságokra, szóval. Minden az önte csak jönne. Föl. Azokra szerintem úgyse lesz szükség. Ezeket mind lepakolgatjuk majd. Szerintem ezekre már nem lesz szükség egyébként. Csak ki tudja. Jó, azokból úgy csinálunk majd semmit. Szerintem szívkőből sem. Azért mindenféle... Nem, ezek a bőrök. Azokat ide pakoltuk, igaz? A mindenféle hülyeség címszó alatt tartozó. Szerintem, mert nem hiszem, hogy visszamennénk abba az irányba. Arra az elveszett részre. Azt mondja, ez küldetés, úgyhogy nem adja. Szupi! Ez a ruházotti dolgok vannak itt. Hát meg a fegyverek. Nem, itt vannak a ruházotti dolgok.
És akkor még ide. Persze tudom, ezeket le lehet pakolni. Gondolj bele, ez mondjuk mindegyik mennyit ér. Küldetés, tehát érted? De 0,5 és foglalja el helyet. De nem rakhatom le, mert küldetés tartozik hozzá. Na, nem mondok erről semmit. Azt a serleget, amit most felvettünk, azt úgy dobjuk meg ki, egy kupát. Szuper! Na, akkor egy kis feleslegtől történő megszabadulást követően jó, gyorsan menjünk be. Menjünk be a vezérkancába, aztán beszéljünk, akivel beszélni kell ott hátul. Na mondjad. What is it? I said I didn't wish to. Jó van, de én zavarlak. By the gods, you're alive. But I'd heard your sanctuary. Please, you mustn't think I had anything to do with that. I wanted the Emperor dead. The true Emperor. I still do. Csávó, aki az elején, igen, megbízott a császár megölésével. After all that's transpired, the Dark Brotherhood will still honor the contract? Why, this is astounding news! Wonderful news! The Emperor is still in Skyrim, but not for long. He's on board his ship, the Kataraya, moored offshore in the Solitude Inlet. But you must hurry. If you can get on board that ship, kill Titus Mede II, as contracted. I will reveal the location of the dead drop that holds your payment. Haha, yes. I can imagine you'd want to settle that score. Last I heard, he was at the Solitude docks conducting the Emperor's departure. Well, I don't know. It's in the Solitude Inlet. That's the channel just north of the docks. I suppose you should go to the docks and swim? Surely you're joking. This is the true Emperor, not some half-septim lookalike. He'll be surrounded by elite bodyguards, I'm sure. You'll have your work cut out for you. Still, everyone assumes the Dark Brotherhood has been completely destroyed. They may be a bit more lax than usual. Please, make haste. The Emperor's ship won't stay moored forever. Na most az a helyzet, hogy egyébként nem is tudok haragudni nagyon a parancsnapra, tehát kinyírtuk a fiát.
És azért legyünk őszinték. Teljesen érthetőek az érzései. Take a look. Mindegyik félsúlyú, úgyhogy igen, azért próbálunk ezektől, amik nem olyan sokat érnek. Igenis megszabadulni. A slow pikolát sem erre láthatatlanság. Azt most nem veszek, mert szerintem az nekem most van elég jó. Viszont gyógyítóra bármikor szükség lehet. Come back anytime if you need a remedy. Na menjünk, végezzük el a megbízást. Itt Wait, I know you. You went into the Emperor's palace. most azt próbálom megnézni, hogy meg lehet-e kerülni, és valahogy a hátába kerülni. Csak, aha. Itt. Azt mondja, hitten vagyunk. Rejtőzzünk. Várjál, meg kéne nézni, hogy van-e nála
valami izgalmas azért. Parancsnok úrnál. Hoppá, láttad azt a gördülést? Ez egy kis vámpírlány, ez már milyen simán csak ott megy tovább. Ott az a hajó szerintem. Úszunk a császári hajó felé. Na, kukkantsunk be. Figyelj, a víz alá már nem lóg be. Ja, de ott belóg az, én mondom. Nincs hajótest a víz alatt. És csak hopp, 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 hopp. Itt. Na, találd már el. Aha. Itt bemásztunk. Szerencsétlen tengerészek. Ezek mind porul járnak. Ezek mind porul járnak. Hopp, valaki a hátunkba. Milyen én is porul járok. Persze, hogy a ajtóba áll meg mindig, ugye, ahogy megbeszéltük. Ezek mindig ott állnak meg. Félek tőletek. Gyáva beszarít népség. Csak ilyen mindenféle összeesküvéssel tudtatok. Ups, kapitányt azt átnézzük. Abból még kisülhetnek jó dolgok. Hoppácsol itten. Gyere arrébb. De bírom, amikor igen, ott átcsorogna.
Azok a személyek, akik rosszkor vannak rossz helyen. Új. Hello, jó. Igen, hát egy ideje ezzel játszunk már, igen, köszi. Most már azért igyekszünk pont a vége felé játszani. Azért, mert nyarunk ráment erre a játékra. Ezt meg kell említeni. Na, hol vagy? Hoppá! Így! Béluska egy kicsit kemény. Engedj már ki! Jó van, őt hozza, kis élő voltam. Oké. Mindjárt ott, oda kell, be kell mennünk a császárhoz, gyerünk. Be is megyünk. And once more I prove Commander Morrow the fool. I told you can't stop the Dark Brotherhood. Never could. Come now, don't be shy. You haven't come this far just to stand there gawking. Ez is számított ránk. Gyerekek, ajjaj, többszörös csavar, mi? You and I have a date with destiny, it would seem. But so it is with assassins and emperors, hmm? Yes, I must die, and you must deliver the blow. Pontosan. It's simply the way it is. But I wonder, would you suffer an old man a few more words before the deed is done? Hallgass. Csendben maradunk. Good. Úgyis ez a mi titkunk, mindig csendben maradunk. And I've accepted that fate, but regardless of your path through life, I sense in you a certain ambition. So I ask of you a favor, an old man's dying wish. While there are many who would see me dead, there is one who set the machine in motion. This person, whomever he or she may be, szóval végezzünk a kis must be ficsúrral. punished for their treachery. Amúgy se volt Once szimpatikus. you have been rewarded for my assassination, I want you to kill the very person who ordered it. Would you do me this kindness? Well, perhaps you'll at least consider it. Hmm? Now, on to the Na business lássuk. at hand. Ja, hogy ennyi volt. I won't fight you, so we may as well get this over with. Akkor... Well, jól van. I Sok a szöveg. Nem azt nyitjuk ki. És itt annyi arany. Mit olvas az öreg? A játékkockázatkönyvet. Akkor már ki is mentünk. Aha. Ez a hátsó ajtó. Akkor végezzünk. Akkor megöltünk egy császárt. Egy. És akkor menjünk vissza.
fehér vágtába. Ja, vannak ellenségek közelben. Na, akkor egy picit arrébb úszunk. És úgy egyértelműbb lesz, hogy könnyebb lesz. Azt a rákot lenyomjuk közben, ha már itt van. Élni. Vélem gyors átugrás. Dugjuk el a véres kardot, főleg így a hölgyek előtt. Neked is. Szegény vámpír barátnőnk nem igazán bírhatja ezt a nagy meleget. A helyzet a következő, hogy ezt most így bezárjuk. Más ne tudja róla. Aha, you're back. I know! I received the news not moments ago. This is glorious! My friend, you may not realize that you have served the Empire. Indeed, all of Tamriel in ways you cannot possibly imagine. Tehát mi nem hagyunk nyomot. But you care little for politics, am I right? You want money, and money you shall have. Your payment waits for you at a dead drop. It is inside an urn, in the very chamber where we first met, in Vollenrood. Now please, go. Collect your money, and let us never look upon one another again. Our business, thank the gods, is concluded. Bocs, de megígértem. Nem jó. Hangos volt. Hangos volt, úgyhogy megpróbáljuk csendesebben. Ezt meghallották. Jó. You're back. Oké, végigdumálod. Igen. Now please, go. Collect your money. And let us never look upon one another again. Our business, thank the gods, is concluded. Your payment awaits. And don't worry, I'm not stupid enough to betray you. And what might that be? Yes? No? Nothing? Very well then. If you'll just get going now. Oh, for love of Mara, would you please just go? Azt mondja, hittem. Bocsi. But we had a deal. I'll spare you. I've got one for now. Someone do something. Thought I heard something. Who's there? De miért kell? De ha egyszer... Na jó, ez az, amit nem értek. Tehát, hogyha... Én most csöndben lenyomtuk. Az ajtót zárva. Oh, for love of Mara, would you please just go? But we had a deal. Someone do something. What was that? I'll spare you. This one's for now. Kill him. Who's there?
De miért támadnak rám? Nem akarom megölni őket. Nem akarok áldozatokat. Szóval az a kérdés, hogy vajon ilyenkor előbb-utóbb azért elmúlik a hozzáállásuk? Szerezd meg a fizetséget, hát megszerezzük. Mindegy, reméljük, hogy előbb-utóbb elmúlik. Ez egy ilyen küldetés sorozat, úgy látom. Mindenhol mindenkit magunkkal erre hangolunk. Igen, azt mondja, hogy ott, ahol az urnából. Ez is megvan. És akkor menjünk el a másik, oda a szentélybe. Na akkor így talán le is zárunk mindent egyébként. Mármint ami így a bérgyilkosokhoz kötődik. No, ott van land. Még jó, hogy ezt kinyitottuk a múltkor. Well, what word of the Emperor? Olyan halott. Truly? Could you have brought us more wondrous news? Recent events notwithstanding, this is a happy day for us, my friend. Despite your misfortunes, you stayed true to the Dark Brotherhood. You've saved us all. And for this, you have my eternal thanks. Now, of course, I must ask. Killing the Emperor, how much did Motier pay for such a thing? 2000-et. Mennyit fizetett volna? Ja nem, 20 000-et. Megmondom. Remarkable. Well, the old bastard certainly made it worth your while, didn't he? Now, might I offer some advice? You should go to Riften and find Delvin Mallory. I believe Astrid had you visit him once before. Igen. Mallory is an expert obtainer of goods. We can use the money to repair and refit the sanctuary. Make a true home for us, huh? You do that, and I'll see what I can do about recruiting some new additions to Jó, our family. elmegyünk oda. Oké, szólunk neki. Ismerjük a faszit, mondta, ahogy mondtam. Emperor Titus Mede II lies dead, and the Dark Brotherhood. Az a csaj most folyamatosan beszélni fog a hullacsaj. Fülünkbe. But our work is just beginning. Approach me, listener, and hear my words. Na, mit akar Yet mondani? another child has prayed to their mother.
speak with the dishonored Skald at the Bard's College in solitude. Accept his gold, then eliminate the target. So begins a contract, bound in blood. És ő most nekem folyamatosan új dolgokra fog suttogni? Na várjatok. Egyrészt akkor előbb elmegyünk. Milyen ellenség. Szóval előbb elmennénk. Hol vagyok? C-be. Legalább lássam a piros pöttyő. Ott van. Na tessék. Ó! Ősi serkény. Csak hogy ne legyen olyan egyszer az életünk. Jaj, de jó nekem. Oké, ez nagyon jó lesz. És ő most tűzet okád. Egy nap, két sárkány. Sok lesz szám a jóból. Jó, az egy kis lötyit ingyunk magunknak. Kellene egy olyan jó szikla, mint a múltkor. Pofádat, úgy. Próbálunk itt húzódni. Kaptam. Kapszám. Na várjál csak. Ahogy elnézem, a tüzet azt most bírod, úgyhogy... Úgyhogy gyorsan váltunk egyet. Ezekben nem vagyunk. Figyelj, de a láncélem az jól jött. Tudom, hogy lehet, hogy éga vélene. És meg se kottyan neki. Meg se kottyan neki. És csak sokba kerül a... Sokba kerül. Oj, ide fog köpni. Bálunk a vízbe. Bár az nem számít. Hogy ez a...
lenyomlak. Te, gyere, hol vagy? Hol vagy? Hol vagy? Oh. De nagy a szád, az apád fülét, panye. Nézd a szememben, nézd a szemembe! Nem mersz ide nézni. Ops. Oda. Fölugrok rád úgy. Csak az látszik, hogy hátulról lesz úgy. Fejbe szúrjuk. A lelkedet, te kis dög. Na, akkor most már gondolom elmehetek. Úgy. Let's get indoors. Or you have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? I can make all your problems with the guards go away, but it will cost you. What do you say? Done. Now move along before you get me in trouble. Jó lenne, hogyha ezeket a dolgokat így lehetne valahol egy kicsit. Back from a job, huh? Hope it went well. Rendbe tenni, hogy ne foglalkozzanak már állandóan velünk az őrök. Előbb-utóbb talán elnormális az lenne, hogyha úgy működne a rendszer, hogy pár nap múlva ezek elmúlnak. Mármint, hogy csökken a körözöttségünk. The Dawn Star Sanctuary. Is that where you lot are holding up? Van pénzünk. It'll cost you a lot, but I can help you out. What exactly are we talking about here? Banners, huh? Trying to pretty the place up? All right, you got it. Looking for work? Of course you do. Yeah, that will come in handy. An alchemy station. Maybe a little garden with some choice plants. All right, consider it done. Need some gold. Most egyesével kell, de tényleg. Mindegy. Kízó kamrát, azaz. Now that's the dark brotherhood I know and love. This for business or pleasure? No, well, what's it matter? Right, I'll see that it gets done. Looking for work? Tell me what you need, and I'll get my people on. Yeah, we can do that. I'm thinking a sewer grate on the outskirts of Dawnstar leads to a tunnel, then inside. You'll be in or out, quick as a coning. Várjál. Of course you do. Chamber fit for a king and all that. Right, no problem. Give you a big bed, decorate a room real nice. Maybe even throw in a few extra baubles. I'm afraid that's it, my friend. I've done all I can. I hope the place is at least livable now. And good luck with your murders.
Na, akkor... Kerüljük meg az asztalt. A sáskát. Mindig útba állna. Nem is tudom, miért jönnek ők velem. Szerintem csak már hogy legyenek. Ja, ez a kincster volt, oké. Se egy kincsterom, az már nem férek hozzá. Persze nehogy úgy gyerünk, mint a másik. Faszi, hogy lenyúlta a C összes aranyát. Oké. Beszéljünk a megbízóval. Ugorjunk ide. Hát, ha nem ismer föl senki, miután kinyírtunk itt mindenkit. Azt mondja, az egyetemre kellett jönnöm. És át kell ugornom. Föl kell találnunk az emeletre. Na te vagy a... From the Dark Brotherhood? The man I need killed is a seasoned hunter. He's just outside Folk Creek. Here's the gold. I don't know you. A veterán vadász. Az öreg, aki megbízott engem egy csomó mindennel. Nem az lesz, jó van. Igen, az egy másik hely, jó. De rég jártunk ebből, tényleg. Ebbe a városban nagyon rég jártunk. Itt annyira nem is köröznek bennünket. Look, I'm busy. Please go bother somebody else. Akkor ez ennyi volt. És megint. De szerintem csak újabb és újabb ilyen kis hülye gyilkosságokat fog adni. Sötét testvériség mindörökké. Tényleg? Tényleg ezt fogja csinálni minden egyes alkalommal, hogy szerintem nagyon menjünk be a Szentibe. Végülis legalább nézzük meg, hogy sikerült a felújítás. Amennyi pénzt töltünk bele. De szerintem ezek már csak ilyen időhúzó küldetések. Azt nézd meg. Hoppá. Megkínzott áldozat.
Jaj. De jó, és itt hol jutottunk ki? Aha, itt van egy rejtett. Ez egy rejtett. Azon keresztül. Halljuk a kínzások hangját, jól van, ez meg majd ad nekem egy újabb. Yet another child has prayed to their mother. Speak with a nervous patron at Candlehearth Hall in Windhelm. Accept his gold, then kill the target. So begins a contract bound in blood. Mondom, most ezt fogja játszani mindenhol. Hogy menj el oda, nézd meg, aztán utána gyilkolj. Tuti. Jó, ezt majd. Ami most a helyzet, hogy szerintem mi most 4 órát nézem. Az a helyzet, hogy most ide megyünk folyamfenyvesbe, és bele fogunk vágni főbb dolgokba, igen. Fehér vágtaőrség. Figyelj. Man, now come along with us. We'll take any stolen goods and you'll be free to go. After you pay the fine, of course. Legyen így, hogy kifizetem, nem akarok én börtönbe kerülni, kifizetek mindent. Csók, jól van. De akkor innentől kezdve fehérvágtában nyugodtan tudok mászkálni. Akkor ugorjunk vissza folyamfenyvesre. Lopott cuccainkat elvehetik, hát most kit érdekel. Na, ismét egy kisebb technikai szünetke.
Na, szóval, akkor folyt köv. És akkor csak hogy egy kicsit foglalkozzunk a főküldetésekkel is immár. Ugye? I don't think you were followed. Come on, I have a plan. You're nothing but trouble. Te okozol sok baj, passz. Not here, downstairs. Ja, beszéljünk le. Gyere, gyere! Gyere már! What now? I figured out how we're going to get Na to végre. the Thalmor embassy. Közben leír. That would be a bad idea. I'd be too likely to attract the wrong kind of attention. But they don't know you at all yet. Oké, hogy jutunk be a The nagykövetségre? ambassador, Ellenwen, regularly throws parties where the rich and connected cozy up to the Thalmor. I can get you into one of those parties. Once you're inside the embassy, you can get away and find Ellenwen's secret files. I have a contact inside the embassy. He's not up for this kind of high-risk mission, but he can help you. His name is Malborn. Wood Elf. Plenty of reason to hate the Thalmor. You can trust him. I'll get word for him to meet you in solitude at the Winking Skeever. You know it? While you're doing that, I'll work on getting you an invitation to Ellenwen's little party. Meet me at the Solitude stables after you've arranged things with Malborn. Any questions? Nincs. Don't worry about Na jó Malborn. van. He's not a dangerous character like you. But he hates the Thalmor at least as much as I do. He's a wood elf. The Thalmor wiped out his family back in Valenwood during one of their purges that we never hear about. Luckily they don't know who he really is, or he wouldn't be serving drinks at the ambassador's parties. Let me handle that. You'll have a real invitation, don't worry. As long as you can act the part of a Thalmor toady, you'll get past the guards. That's when the fun starts. You'll have to slip away from the party without raising the alarm. Then you'll need to find Ellenwen's office and search for files. Malborn should be able to point you in the right direction. Sounds good. Be careful. What? Something you're still confused about? Nem, minden tiszta, csak szeretnék kijutni. És egy pöndürit útban vagy. What? Something you're still confused about? Ezt nem lehet arrébb lökni.
Na. Tehát... Nem erre gondolt. Ojjjjjjjjjjj. Veszélyes helyre mászkálunk vissza. Gondolom itt kell beszélnünk. De úgy látom, hogy itt azért már a rend helyre áll. Good morning. Really? You're who she picked? Persze, hogy tudja, hogy mit csinál. Here's the deal. I can smuggle some equipment into the embassy for you. Don't plan on bringing anything else in with you. The Thalmor takes security very seriously. Give me what you can't live without, and I'll make sure to get it into the embassy. The rest is up to you. You're asking me? She promised that she was sending someone who knew what they were doing. If you actually want to get out alive, I'd bring whatever you need to move quietly and kill quickly. Okay, I'll get this inside the embassy for you. I've got to go. I'll find you at the party. Don't worry. Igen. Hogy nézzünk ki? Így pucéra. Mennyibe egy szagatjában? Have you given Malborn the gear you want to smuggle into the embassy? Good. I have your invitation to the party. But the only way you're going to get past the guards is if they really believe you're an invited guest. Which means you need to look the part and not be armed to the teeth. Here, put this on. When you're ready, I'll keep the rest of your gear safe until you get back. You'll only have what Malborn smuggled in for you, plus whatever you can pick up inside. You can't go to a party at the Thalmor embassy dressed like that. Na, szépen ezt fölvettük. I guess that will have to do. You should pass for a real guest, at least until you open your mouth. Ready to board the carriage? Tudom, mit kellett volna még lötyiket beadni neki. I guess that will have to do. You should pass for a real guest, at least until you open your mouth. Ready to board the carriage to the embassy? Don't worry, it will all be waiting for you when you get back. Just make sure you get back out of there alive with the Na jó, information megyünk you kosonni need. akkor. Good luck. Fellow latecomer to this little soiree. And arriving by carriage, no less. I salute you, sir. My lateness is due more to getting... Aha! Itt ugye ahol nem lehetett bejutni. Desire to actually arrive late. I prefer to arrive early. Often Igen. before the party. Welcome to the Thalmor embassy. Your invitation, please. Your invitation, Na, adjuk azt. please. Thank you, sir. Go right in.
Oké, akkor bemegyünk. Welcome. I don't believe we've met. I am Elenwen, the Thalmor ambassador to Skyrim. And you are? Ah, yes. I remember your name. Dehogy emlékszel. Please, tell me more about yourself. What brings you to this... to Skyrim? What is it, Malborn? It's just that we've run out of the Alto wine. Do I have your permission to uncork the... Of course. I've told you before not to bother me with such trifles. Yes, Madam Ambassador. My apologies. We'll have to get better acquainted later. No, persze, enjoy yourself. Na azért szólt közben, hogy... What can I get for you? You made it in. Good. As soon as you distract the guards, I'll open this door and we can get you on your way. Let's hope we both live through this day. Tereljük el az őrök figyelmét. Yes, what do you need? Of course. Let me see if we have another bottle of that. I'll be waiting by the door for everyone to be distracted. A man who knows how to make money, war can be a most profitable venture. None of these people cares a whit about the religious aspects of this war. Another sign of the degeneracy of your empire. What is it, my friend? This is very irregular. I trust that whatever you're doing doesn't compromise my position in any way. Very well. I'm putting my reputation on the line for you. How dare you speak of the Thalmor in such a disgusting manner? What? I didn't... No, insults and provocations. Let's go. Let's go. Before anyone notices us. And you promise to behave. Let me do the talking. He's disturbing the other guests. Várj, de hol van a Let's hope felszerelésem? nobody saw us slip out. We need to pass through the kitchen. Your gear is hidden in the larder. Éléskamra van, Let me oké. do any talking. Got it? Follow me. Oké. I don't like strange smells in my kitchen. A guest feeling ill. Leave the poor wretch be. A guest? In the kitchens? Jaj, jaj, jaj. Várj, gyűrűt nem találok, azt lehet, hogy... Egyelőre, aha. You know this is against the rules. Rules, is it, Zavani? I didn't realize that eating moon sugar was permitted. Perhaps I should ask the ambassador. Várjál, akkor... Nekünk most arra kifele... Get out of here. Did you see those robes? Is someone there? Who are they with? More of the emissaries' treaty enforcers? Áj. Oké. Próbáljuk meg még egyszer. Hangosok vagyunk, gondolom.
I'm ready for this party to be over. I should be back in Windhelm. I've got work to do. Goodbye, then. The hospitality of the Thalmor. I should be back in Windhelm. I've got work to do. Mi bárkit megkérhette? Of course. I mean, assuming you don't want me to kill someone for you, I might have to draw the line there. That's it? Sure. Shouldn't be too hard. I usually It's a necessary part of my job to mix with the upper classes of Skyrim. Watch this. Such as they are. Hey, Razalan. Remember when you told me I'd never amount? Oké, az ott most elkezd összekedni. I don't think you should say things like that about the ambassador. Let's go. What? Let's go. Before anyone notices us. You must have misunderstood. I would never insult what that is to say. I don't think anyone deserves that kind of abuse. I've known plenty of So far, so good. Let's hope nobody saw us slip out. We need to pack the kitchen. Your gear is hidden in the larder. Just stay close and let me do any talking. Got it? Na, próbáljuk meg. Akkor osonom. Did you see those rogues marching this morning? Who are they with? More of the emissaries' treaty enforcers? No, they're high mages, just in from Alinor. I guess himself is finally getting worried about all the dragon attacks. Ah, good. I've been wondering how we're supposed to defend this place from a dragon. If a dragon does show up, maybe we'll get lucky, and it will eat the mages first. De most komolyan... Might give us enough time to kill it. Itt kell mögötte elmennem. I'd like to see those arrogant bastards taken down and down their noses as lowly foot sloggers. Nem, azok ott dumálnak. Ha! I'd like to see those arrogant bastards taken down a notch. Always looking down their noses at us lowly foot. Well, we better get back to our rounds. Na most. Visszatérünk a korsóinkhoz. Találjuk ki, hogy merre kellene menni mi. Egyelőre jónak tűnik. Hopp! Valaki nem vett észre arra minket. Nem jó. Ez itt... Hoppá! Ez csak egy szoba. És erre semmi más. Olyan. Nem jó.
az a kérdés, hogy vajon bent kell lennie? A nyomnak. Vagy merre? Aha. Ez viszont a következőt jelenti. Majd ki kell jutnunk valahogy arra hátrafelé. És ez akár jó irány is lehetett. Hogy így hátrafelé jutottunk ki. Kijöjjön az, hogyha ezt itt kiszúrna. Mert az viszont nem jó. Na jó. Figyelj! Mondta valaki, hogy nekem cukinak kell lennem, és hogy innentől szerzés itt a lényeg. Hányszor jártunk már így? Hányszor, de hányszor? Na, olvassuk el előbb. Vérköpenyes. Arik, jó. Őt nem kiszabadítottuk?
Nem, hülye vagyok, ő a fő vezér. Akihez, hogyha VR köpenyésekhez akarunk csatlakozni. Hiszen ott szabadult ki, igen, a sárkánytámadáskor, ugye? Leültünk egy szekéren. Na, ezek itt nagyban trükközgetnek, hogy... Majd legközelebb nem. Menjünk le a tömlőcbe, így ennyit az osonásról, az összes többiről. De hát, ha itt zajlik a pofátlanság, kérem szépen. De nagyon zajlik. Mindenkiről vannak itt feljegyzése. Jó, fogjra ejtették ezt a faszit a... Pengék sárkánytól szólni szakértője. Aha, jó, tehát ez a faszitól egy csomó mindent próbáltak kinyomozni, hogy miért és hogyan jöttek vissza a sárkányok, miközben egyébként, ahogy feljegyzésük megsemmisültek egy korábbi támadásban. Sotrásban. Oké. Magunk hozott ki. Az anyád! Hátulról. Nem szeretem. Azt a mindenit. Igen, ezek így eljátszak ki. I told you. I don't know anything else about it. Jó van, na. What? Who? What do you want then? Kiszabadítani. Yeah. Sure. Okay. Let's get out of here. Death is the only way out of your misery. Szükségünk van egy kulcsra. Oké. Gyere, banya. Ja. Oké, akkor... Ho. Vagy trolltól nem ijedünk benne.
Mi meg? Az ott szépen növekedik. Benyomok ide egy ilyet, meg ide egy ilyet. És most már nagyon fogunk tudni ez egy kezesekkel, de annyira fogunk tudni. Ez is teljesítve. Jó. Ja, itt vissza, folyam fenyvesbe vissza. Oké. Akkor ezt el is beszéljük el. You're nothing but Ja, ott lent. Persze, hogy lent. Hát persze. Hol máshol ott. Made it out alive, at least. Your gear is safe in my room, as promised. Akkor mindent visszaszereztünk. Really? That seems hard to believe. You're sure about that? Esbern? He's alive? I thought the Thalmor must have got him years ago. Na ugye. Crazy old man. Őt keresik. Figures the Thalmor would be on his trail, though, if they were trying to find out what's going on with the dragons. You mean aside from wanting to kill every blade they can lay their hands on? Esbern was one of the Blade's archivists, back before the Thalmor smashed us during the Great War. He knew everything about the ancient dragon lore of the Blades. Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then. I guess he wasn't as crazy as we all thought. Ironic, right? The old enemies assumed that every calamity must be a plot by the other side. Even so, we've got to find Esbern before they do. He'll know how to stop the dragons, if anybody does. Do they know where he is? Nem, csak azt hiszik, hogy sodrásban. Probably down in the Ratway, then. It's where I'd go. You'd better get to Riften. Ask around the Ragged Flagon in the Ratway. It's at least a good starting point. Oh, and when you find Esbern, if you think I'm paranoid, you may have some trouble getting him to trust you. Just ask him where he was on the 30th of Frostfall. You'll know what it means. The Blades have always guarded and guided the Dragonborn, but we'd forgotten why. Now our purpose is clear. I'm all that's left of the Blades, and you're the Dragonborn. Together, we're going to stop these dragons if we have to put every last one of them back in the ground. The Thalmor happened. They've been hunting down every blade they can find for the past 30 years. Thanks to the White Gold Concordat, they've been able to operate throughout the Empire with impunity. The Great War. Only 30 years passed and already ancient history to most people. Seems to me like it just ended. It's never really ended for me. But to answer your question, the White Gold Concordat was the fancy name they put on the peace treaty between the Empire and the Thalmor. It ended the war and saved the Empire to fight another day. Also trampled on the sacred name of Talos, and gave the Thalmor free rein to stamp out Talos worship throughout the Empire. There's no simple answer to that. You want the long version or the short version? They're the rulers of the Aldmeri Dominion, what used to be the imperial provinces of Somerset Isle and Valenwood.
The Thalmor take the arrogance of high elves to the extreme. They believe they are the rightful rulers of all of Tamriel. For a century or more, the Thalmor had been picking away at the Empire. Valenwood was the first, then the province of Elsewhere. But even the Blades didn't see the Great War coming. We underestimated the Thalmor, and they destroyed us. Akkor irányja jól ismert sodrásba vissza. Úgyis rég jártunk arra. Azért. Na, várjál, figyelj, ez most... Aha. Most újra vette szerintem. Azt a 30. We could always use help picking crops if you need a few extra coins. You gathered quite a few of them, I see. I'll search through Sindirian's notes and find some more information about the Crimson Nirnroot and its properties. Thank you. You've done alchemy a great service by helping to complete Sindirian's work. I'd like to give you this tome. It's one of Sindirian's greatest works. I believe you've more than earned it. Back to work. Nem ide, hanem Tolóik céghez. Így. Ott menjünk le. Something I can help with, or do you just want to talk? Well, hey there. What can sound like? Should have quite a good bit of jobs available, if you look at some extra coin. So, you're Brynjolf's... Lot of people looking for him. Don't know his name, but he's paid good De money mégis for én vagyok nobody itt a to helyi know he's főnök, down nem? here. Még hogy te annak is He's hívod holed up in magad. the Ratway Warrens. Hardly ever leaves the place. Has someone bring him food and such. Crazy old coot from what I've heard. For that to stand out down here, he must really be off his nut. He's holed up in the Ratway Warrens. Be careful. You're not the only one looking for him. All right. It's one thing to say dangerous-looking elves who didn't give their names. Draw your own conclusions. Nem kell nagyon levonnom, pontosan tudom ezek alapján. All right. Who's there? Nézd már! Ó, kis talma, varázsló, az anyádat.
Jó. Ki szeretne még velünk? Szerintem más nem szeretne még velünk összetűzésbe keveredni. Elég gondi hely. Fán augusztusát annak, aki itt akarta meghúzni magát. Inkpot, stone, bucket, book. Jaj, emlékszem. Go away. Te ez mindig csak kinyitottál és becsukta. No, that's not me. I'm not Esben. I don't know what you're talking about. Na persze, persze. Delphine? How do you... So you finally found her. And she led you to me. And here I am, caught like a rat in a trap. So, Delphine keeps up the fight after all these years. You'd better come in and tell me how you found me. Na, akkor milyen kedves, legalább beenged. Múltkor nem engedett be. Take a moment. This one always... There we go. Tényleg habokos is öreg ember. Még egy perc, igen. Még nem jött ki. Kicsit eltartott egy ideig. De utána már persze kis... Van ott rajta egy perránc. So, Delphine keeps up the fight after all these years. I thought she Folytatja a csaj, persze. I tried to tell her years ago. Haven't you figured it out yet? What more needs to happen before you all wake up and see what's going on? Alduin has returned just like the prophecy said. The dragon from the dawn of time will devour the souls of the dead. No one can escape his hunger, here or in the afterlife. Alduin will devour all things and the world will end. Nothing can stop him. I tried to tell them. They wouldn't listen. Fools. It's all come true. All I could do was watch our doom approach. Yes, yes. You see, you know, but you refuse to understand. Már picit nehéz. Oh yes, it's all been foretold. The end has begun. Alduin has returned. Only a dragonborn can stop him. Csokolom, itt vagyok. No dragonborn has been Én known vagyok. for centuries. It seems that the gods have grown tired of us. They've left us to our fate as the plaything of Alduin the World. What? You are? Can it really be true? Dragonborn? Then there is hope. The gods have not abandoned us. We must go quickly now. Take me to Delphine. We have much to discuss. Give me just a moment. I must gather. I'll leave. No. Put my annotated annual. One moment. I
No time is of the essence. We must leave secretly with the valuable. One more. Well, I guess that's good enough. Let's be off. Na meg vagy? Oké, azt menjünk. Na, az első komoly feladat kijutni a sajátságos tankonát. Egyszerűbb, ha fölfutunk. Azt onnan majd megcsapkodjuk. Jaj, most bezzeg, kegyelemért kiabálsz. A végén. Bezzeg már kegyelemért kiabálsz. Erre ki tudunk menni. Erre feljutunk sodrásba. Mindenki. Azt nézd, fejér vágtába. Van egy pár hülye küldetős. Amit véletlenül ott felejtettünk. De legalább a küldetés lista meg megrövidült. Ott jönnek. Úgy. A kocsmárosné. Ide bemegyünk. Figyelj. What do you need, Dragonborn? Na menj már el. What is it?
Ne! Yeah, sure. Erre jönnek. Jó, hát végül is akkor jó úton voltunk. Kicsit sokan kezdünk lenni. Azon gondolkodom, hogy én ezt... hogy hova küldjem el. Küldjük a fehér vágtába. Csak útban van állandóan. Most már nagyon az ő tulajdonságait nem is kérjük, még az övét néha szoktuk. Let's see what Esbern has to say. Oh yes, Dragon. Indeed. Yes. Well, this changes everything, of course. There's no time to lose, so we must locate. Let me show you. I know I had it here somewhere. Esbern, what? Give me just a moment. Oh. Ah, here it is. Come. You see, right here, Skyhaven Temple. Constructed around one of the main Akaviri military camps in the Reach during their conquest of Skyrim. Do you know what he's talking about? This is where they built Aldrin's Wall, to set down in stone all their accumulated dragon lore, a hedge against the forgetfulness of centuries. A wise and foresighted policy. In the event, despite the far-reaching fame of Aldrin's Wall at the time, one of the wonders of the ancient world, its location was lost. Esbern, what are you getting at? You mean, you don't mean to say you haven't heard of Aldrin's Wall? Either of you? Let's pretend we haven't. What's Alduin's Wall, and what does it have to do with stopping the dragons? Aldrin's Wall was where the ancient blades recorded all they knew of Aldrin and his return. Part history, part prophecy. Its location has been lost for centuries, but I've found it again. Not lost, you see, just forgotten. The Blade's archives held so many secrets. I was only able to save a few scraps. So you think that Alduin's Wall will tell us how to defeat Alduin? Well, yes, but there's no guarantee, of course. Skyhaven Temple it is, then. I knew you'd have something for us, Esbern. I know the area of the Reach that Esbern's talking about, near what's now known as Karthspire, in the Karth River Canyon. We can meet you there, or all travel together. Your call. From Riverwood, the road south through Fall Creek is the most direct route. Or you could catch the carriage from Whiterun to Markarth, and then approach from the west. Either way, the Reach is wild country these days. Nem félek, az egész környéket már bejártam, úgyhogy szerintem menjünk oda együtt. Meglátjuk, igen, menjünk oda együtt. Sárkányok évkönyve. Oké. Na. Így, és akkor ennyi lesz mára. Ennyi a móka mára. Vége. Na jól van. Akkor itt elbúcsúzunk és megyünk oda a helyszínre. Közben a gyerekeimnek hümmögtem egyet. What is it?
Menjünk oda. Mi történt? Egy sárkány. Hoppá! Na várjál, akkor ezt még. Ősi fajta. Pontosan. Igen. Jajjajjajjaj. Majdnem meg. Majdnem. Viszont, mivel ez a jeges változat, ezért felvesszük a jégellenállást. A többi az okés. Mindjárt meg lesz. Mindjárt meg lesz. Nem hiszem, hogy nem tudjuk elkapni. Valahol arra van. Hol van? Beállunk a kapu alá, ott nem fog minket megszökni. Komolyan egy olyan rész, ahol 3 sárkány is. Óránként jön egy sárkány. Jó. Most már csak négy. De... Ugye nem mondjátok komolyan. Ugye nem mondjátok komolyan, eltámadtatok azért, mert a sárkányt bántottam, és véletlenül megcsaptam valamelyiket. Komolyan. Wow, és vihar elementált ide. Jól van. Na! Tehát a szituáció... Égi menedék templomba nyerjünk bebocsájtást. Ide ugrunk, és akkor itt mentünk egyet, srácok, és innen fogjuk letni. Na jó, de itt csináljunk rendet akkor. Ez mi ez az óra? Csak hogy tudjuk fokozni a dolgokat, úgy látom.
Sárkányt nem látom. Ellenben. Ott van. Ez egy sima egyszerű kis vérsárkány, ez nem volt akkora cucc. De akkor már begyűjtöttük az ő lelkét is. De lassan sárkánynál kezdődik. Igen, itt lesz úgy banya, mi? Nem, ennyi ellenálló. Lassan ez az ellenálló keményebb, mint a sárkány volt. Egy. Na, szóval az a helyzet, hogy be kellene nekünk menni abba a barlangba, és ezért mi most oda is megyünk. Meglegyen, hogy hova kell bemenni. És viszont most akkor mentünk egyet. Hát jó beleugrottunk itt a hadakozásba. Vagy be is megyünk, és akkor ott mentünk egyet, mert akkor az úgy lesz egyértelmű. Na, ídni. Na, szóval legyetek jó fiúk, lányok, innen fogjuk folytatni legközelebb. Alakul ez a sztori, alakulnak a történetek, egyre izgalmasabban haladunk a végkifejlet felé. Ma befejeztük ugye a bérgyilkosoknak a történetét, jó lenne még itt néhány ilyen gyilkosság, de maga a sztori lezárva. Ami nincs meg, az a vérfarkasok kárváros, illetve nem döntöttünk még, hogy melyik oldalt választjuk, a viharköpenyeseket vagy a birodalmat. Legyen majd a viharköpenyes, én erre felé hajlok egyelőre. És hát van a fő sztori szál. Jó, úgyhogy itt most el is mentünk. Legyen jó mindenki, nézzetek fel a további végigjátszásokért, nézzetek fel a YouTube-ra, ott láthatjátok, ahogy végigvittük a korábbi játékokat az elmúlt években, hogy ezeket hogy éltük meg, erről a blogon olvashattok, és a Discordon pedig tudunk beszélni, adhatok tanácsokat mindenféleről. Na, legyetek jók, sziasztok!